Hello, sziasztok, Frex vagyok, és ez itt, mint látjátok, Minecraft, egyébként egy saját mapról lenne szó. Most röviden bemutatnám, lehet közben vágok egy zenét majd, és akkor nem kell végig pofáznom. Egyébként WordPaint-be készült a map nagy része, a többi így kézzel, illetve nagyon kevés Word editorban Word edittel, vagy az MC edittel, vagy MC edittel. Beta verzió, beta 1.12 azt hiszem. Tehát igazából nem túl előre haladott a map, de ami meg lett csinálva, azt is véletlenül kitöröltem, úgyhogy most úgy igencsak bétában van. Egyébként szerintem egész jól néz ki, nagyon le vannak véve az ércek, hogy ne legyen az, hogy lemész fél órára bányászni, és hozzol igazából 30, 40, 50 vasat, meg ilyen 2x64 szenet, és mert az milyen már. Úgyhogy ilyen 1%-ok, meg 0, mit tudom hány százalékokra van levéve az ilyesmiknek a találása. Úgyhogy igazából király. Most lövöldözök össze-vissza. A vízesésekről beszélek, hogy ja, csak azért mondom ezt így, mert utólagos narráció van rávágva a videóra, mert hogy az eredeti az nem túl kielégítő, hogy úgy fogalmazzak. Tehát a vízesésekről beszélek, hogy elég random vízesések, tehát nem én csináltam őket, hanem így randomolta a WordPainter után, meg az MC edit után a map, vagy map. De például az, amire pont most nézek, ami felé megyek, ami most a hátam mögött van pont, tehát ezt már elzártam igazából, igen, amire lőttem, tehát ezt már rég elzártam, de ez nagyon csúnya volt, csak nem folyt még le teljesen. Ezek, viszont ott van 3 kis lyukacska, onnan folynak, ezek egész esztétikusan néznek ki, úgyhogy valószínűleg ezek maradni fognak. Valószínűleg. Hoho. Na jó, tehát folytassuk azzal, hogy lassan oda is érek talán. Egyébként nem tudom, hogy mi alapján tette itt ezt a sok homokot, mert úgy közük nincsen ahhoz, amit én csináltam, de ok. Na, egy kis szoros, és a lényeg az lenne, hogy igazából fa nincsen a mappon, tehát és ugye a fa nélkül Minecraftban mit tudunk csinálni? Hát most így elgondolkozok hirtelen, kb. Semmit, tehát kaját tudunk csinálni, nem, mert nem, kaját se tudunk csinálni. Majdnem mindent meg kell sütni. Amit csinálunk, azt meg kell sütni. Szóval ez az egy fa van a mappon, meg mappen, most tök mindegy. Saplinget valószínűleg dobni fog, sőt biztos, ezt majd még meglátjuk. 10 darab, 10 ilyen kocka van benne, ez direkt ki van lett bővítve, hogy ne 2-t adjon, tehát ez egy épített fa darab itt, tehát ez nem úgy saplingből nőtt ki, de jó, mindegy, hagyjuk. Aztán látszik is, hogy kicsit hosszú a törzse, meg minden, meg itt fölül is kicsit csúnyán néz ki. Tehát bár egész jól néz ki, egész szép lett. Büszke vagyok magamra. Na, szóval ha lenéznék végre, igen, tehát elég mély itt a rész, és ide nem túl egyszerű följutni. Na most ez eleve egy jó nagy, rohadt nagy feladatot jelent, hogy túlélni fa nélkül. Hát ez már gondolkozom azon, hogy kezdésnek valami szerszámot, vagy valamit azért, mert az úgy kicsit fúj, de egyébként azért ez milyen feladatot jelent, tehát fa és minden ilyesmi nélkül megélni az elején, hát még a közepe felé is, de az elején hát az azért elég gyakorlatilag semmit nem tudsz csinálni, ami mondjuk akár crafting table-be kell, tehát arra sincsen fád. Egyébként ezek ilyen random lapos kis izék, amik itt jobbra vannak, egyébként nagyon szép lett szerintem az a szoros rész. Ezek ilyen random, lapos dolgok, hogyha hát egy adventure mapot akar valaki, vagy én akarok építeni, akkor ez egy egészen jó kis helyszín lenne neki, és akkor oda lehet ilyen kis városokat, meg mi faszomat építeni. Remélem, hogy semmi nem haladszik a hangomból, mert az lenne az igazán élvezetes. Ja, ez meg itt egy ilyen random fújt jobbra a sok clay, hát ezt nem is tudom, hogy mi alapján tette ide. És itt ugrálok össze-vissza, na, szóval ezt a sok random clayt ott, meg mindenfélét, meg gravelt.
Egyébként ez egy ilyen kis szoros, vagy egy ilyen kis nagyon kis patakocska, nagyon sekely patak, és akkor itt jön a tó majd, hogyha végre hátra néznék. Igen, egyébként egész normálisan néz ki. És akkor itt a tavacska. Amikor ilyet ilyen kikötőt, mindenféle, tehát egy Adventure Mapban nagyon sok minden lehet, hogy mondjam, tehát bele lehet tömni. Ha nem lenne tele ilyen squidekkel, mondjuk még jó is lenne. Tehát nagyon sok mindent be lehet gyapni egy ilyen Adventure mapba, úgyhogy hogy jó kalandos legyen, úgyhogy ide még kikötő, meg még mi egymást lehet építeni, úgyhogy ez nagyon jó kis. És nagyon szerintem tök jól néz ki, egyébként tökre élvezem nézni így vissza videót és közben beszélni róla, mert hogy szerintem rohadt jól néz ki, most nem akarom dicsérni meg minden, de én mindig teljesen kész leszek tőle, hogy tök szép. Na jó, itt ez egy csúnya rész mondjuk éppen, de alapvetően nagyon szép szerintem. És akkor itt körbe vannak ilyen nagy baszomhegyek, amik így kb. Határolják az egészet. De Adventure Map akkor úgyis textúra pakkal, és akkor láthatatlan textúra vonz fölé egy vagy egy bedrock búrát, és a bedrocknak nem adsz textúrát a textúrapakban, és csá. És akkor nem tud kimenni a gyökér. Vagy mit tudom én, tehát ilyesmi. Hogyha a láva nem játszik szerepet a te mapodban, akkor a lávának ellopod a textúráját, és egy ilyen basszom nagy lávatavakat teszel, és kiraksz táblát, hogy oda nem szabad menni. És ha oda megy, akkor megbaszta, mert belezúg a lávatóba, és ja. Ilyen láva folyás föntről lefolyik ilyen falban. Úgyhogy ilyenekkel meg lehet oldani egyébként az ilyen dolgokat. Nagyon jó. Sima mappon, hát most hogyha neki az a happy-e, hogy ő most ki fog menni, akkor átteszi magát kreatívba, és úgyis kimegy, bármit teszel oda, úgyhogy igazából tök 8, de... Na és akkor itt most elkezdek szenvedni ezzel a vízeséssel, úgyhogy szerintem itt megvágom a videót, aztán el is köszönök. Úgyhogy remélem, hogy ebből lesz valami, majd föl lesz majd téve valahova, még nem tudom, hogy hova. De hát majd azt még meglátjuk. Most egy kis vágás jön, meg egy kis szövegkémaradás és utána vágás, mert szar az egész. Na, sziasztok mindenkinek! Jó Minecraftozást, jó kodozást, jó játék, az minden. Sikerült! Na, sziasztok!